Rangadót rendeztek a Megye 4-es labdarúgó bajnokság nyugati csoportjának 11. fordulójában. A zöldmezben látható hazai Visegrád Tahitót falut fogadta, Visegrád a második Tahitót falu pedig a negyedik helyről várhatta ezt a mérkőzést, melynek rögtön a harmadik percében már is egy fontos momentumot láthatnak a kedves nézők, támadnak a vendégek, egy beadás és egy öngól Juhász Máté. Harmadik perc vezette hát Tahitót falu, Molnár Dániel beadása után Juhász Máté a saját kapujába passzolta a labdát, hát nem direkt, de így alakult, vezette hát Tahitót falu. Visegrád nagyon korán hátrányba került, innen kellene megfordítania a második helyen álló csapatnak a mérkőzést. Nézzük, hogy sikerül-e. Hát egyelőre inkább Tahitót falu helyezi nyomás alá a hazaiakat, így nehéz lesz Visegrádnak a gólszerzés, de fordulnak, fordulunk, viszont ez a támadási kísérlet ideje korán elakadt. Jön újra Tahi. Egy fantasztikus lövés, 0-2. 32. perc, Pető Bence. Növeli két gólosra Tahitót falu előnyét. Hát, azt nem mondom, hogy eldőlni látszik a mérkőzés, de minden esetre még az első félidőben megnyugtató előnyre tesz szert Tahitót falu. Pető Bencének egyébként ez a 6. gólja volt ebben a szezonban, ő csapatából a második legeredményesebb labdarúgó Birok Viktor után. Tahitót falunak pedig ez a 31. gólja volt ebben a szezonban, miközben már a második félidőre fordultak a csapatok. Tehát Tahitót falunak a 31. gólja volt ez a szezonban. Egyébként hármas holtversenyben Tahitót falu az egyik legeredményesebb csapat ebben a szezonban ezzel a 31 góllal. Úgyhogy megír kijárni a Tahitót falui mérkőzésekre, hiszen elég sok gólt láthatnak a kilátogató nézők. De hát a visegrádi nézők is szeretnének még gólt látni, miközben Marges Urihárnak kell egy hatalmasat védenie, hiszen Visegrád ahhoz, hogy egyáltalán pontot szerezzen ezen a mérkőzésen, minimum 2 kellene, hogy lőjön. Hát egyelőre ezek a lövési kísérletek inkább lepattanak, ott pedig mintha egy kezezés gyanús szituáció lett volna a Kucma Krisztiántól, de hát a játékvezető nem látott semmilyen szabálytalanságot, úgyhogy 11-es nélkül folytatódott a mérkőzés. Visegrád egyébként a Tahitót falhoz hasonlóan 5 győzelemmel állt a mérkőzés előtt, 2 döntetlen mellett egy vereség a csapat mérlege, Tahitót falu pedig még nem játszott döntetlent ebben a szezonban, ők az 5 győzelem mellett 3 vereséggel álltak a találkozó előtt. Óriási a közelharc, amelyet a visegrádi játékos nyert meg. A mérkőzés vége 2-0-es Tahitót falu győzelmet hozott, ezzel Tahitót falu fellépett a tabellán a második helyre, míg Visegrád visszacsúszott egy pozíciót, és harmadik helyet foglalja el.